Jó, beniselnünk kell. Elvileg. Most arra menjek akkor. What the heck? Get out! Here we go again. Please just die! Careful. They... Stay put. Here we go again. Get. Here we go again. Gyere a köröt. Let's get back up. Please just die! Jó. They're gone. You're safe. Ide be tudunk jönni? More corrupted ivy waiting to be plucked out. Oh, fuck. Mi van? De van még valahol? Hát ott van egy bent. Meg itt. Ja, hogy itt kint is van, tehát ott, itt van egy. Meg ott van egy. Meg hol? Hol a másik? Én nem tudom. Most látom. Mindegy. Fogalmam sincs, hogy hol van. You're here. Lucky me. Come here and have a look. Oh. I'm glad to find you in good health, Flora. Of course you are. All right, I fess to it. The fight was closer than I'd like. I'm not much against a wolf without my gun. I spoke with Shepherd's ghost. He accuses you of his murder. He also blames you for his exile. Theodore Shepherd's misfortune is always someone else's fault. I know you didn't kill him. The boards in the tower were rotten. He fell to his death. Oh, I'm sorry, but how fitting. A laughable death for a laughable man. Always the hero, yet ever the victim.
You fought with Shepherd often, right? He pricked. Constantly. I stood up to him. He did not like that. He threatened to kill me. Igen. You threatened him too. Did you mean it? He believed I meant it. I made sure of it. But glad as his death leaves me, I didn't kill him. I found your musket. Strangely, amongst your belongings, I found a second. Theodore Shepherd's gun. It's mine now. His death was an accident, but he didn't tell us that you'd found his body. Yes, well, you found it yourselves. Good for you. Hmm. You were upset. Maybe you forgot. I didn't tell you because I don't trust you. To me, you're just one more pale-faced Englishman who thinks he can tell me what to do. Flora, you took his musket. That's why he stayed. He's bound to the gun. The little doggy lost his bone, eh? He's dead. I took the gun. We need it more than he does. Érdekes. A story of hate that lived on after death. Let's give it an ending. Miért blame-elnem? És Ben is vagy összent? Tehát ő meg akarja ölni. Tehát... but he did Theodore Shepherd, and when he died, she did not care except for a chance to claim his... Az addig oké. Muszáj leszünk beniselni egyébként. Én szerintem. Theodore Shepherd, you were a terrible man. As a ghost, you're even worse. Never once have you accepted responsibility for your failings. Not even in death, when you became dangerous to the living. I'm the victim here. Revenge is my due. By right. By right. Allow me to make the introductions. Theodore Shepherd. Meet the consequences of your actions. Life to the living. Death to the dead. Hát... okorra küldtük. Thank you. He won't be missed. Not by me, anyway. És ugye most derült ki még Flóráról valami. Jó. Evolutionary. Spirit Breath. Nézzük ezt. Mappa. És azt mondja, hogy nekünk kelleni fog, ide vissza kell jönnünk. Ide. I'll go now. Back to the fort. Perhaps we shall meet again. Perhaps not. Erre a izét levesszük, azt ne... Miért kell ennyire messzire menni? Hova kell menni? Oda, komolyan? Ó. Igazából hót mindegy, mert hát nincsen fast travel pointom, szóval... Igazából mindegy ebből a szempontból. Nem lehet, és nézd meg, nem lehet kivenni onnan a küldetést. Akkor nem tudom, akkor hogy... Hunting cases.
Unbelievable. Azt mondod? A ghost damaged the sign. Problem, madam? Sir, És I'm mégis mi sorry, a but ghost? we're closed. As you can see, we're facing some problems right now. How do you do? I do quite well, thank you. How do you do? You say your store's been robbed. More than once. A thief has been stealing merchandise. And now Nathaniel has stolen the cash box and fled. You also have a haunting. That's a lot. Widow Ingersoll, I'm no constable, but in your case, I could make an exception and look into it. You could? Well, thank you. I really do need that cash box back. It's not much, but it's all I have. My damned keys are in it too. If I were to find out that ghost is giving you trouble, would you know who it could be? A ghost? Why would you ask me about a ghost? Na vajon Hire a miatt? Thatcher and they'll ask you about your roof. You fired a Banisher. Well, no. If I am haunted, it could only be my dead husband. Old man Ingersoll lives in my heart, but I promise you, he does not haunt me. Did Nathaniel steal your merchandise, or was that someone else? I believe there were two thieves, yes. Couldn't Nathaniel be responsible for both crimes? No. He's smart. He'd not carry 20 pounds of provisions back to Boston when he could fill his purse with coin. Nathaniel Sather is your salesman, as I recall. Where might he have gone? And why might he have taken the cash box? We had words. He wished to try for Boston, I need him here. A promise is a promise. Now he's a promise breaker and a thief to boot, who took the keys I kept as a memento of my late husband. I'll need to nose around your store. Your house, too. Do I have your permission? You do? I won't be far. Jó. Maradok szerint ennyi. I'll get to work. Very well. I'll be here. Na lássuk. Investigate-eljük a store-t. Sem be lehet jönni. Did you feel that? It's close. Anyone home? I'm Red McCraith, the Banisher. Show yourself. I think we're alone. Egy paperó. Bathsheba Ingersoll said Nathaniel Sather wanted to go back to Boston, but really, he wanted to get back to his friend Thomas. Látunk egy hintet. This requires a key. This account book isn't too healthy. Mind your business, Mr. McCraith. We found all we could. Might be time to go after our thief. Nathaniel stole a... Nem lehet tőle Greetings. kérni. We're doing. Kulcsot. We must talk about your ledger. It hints at a sorry tale. Care to tell it? It's the same old story and nothing new. Times are hard, Mr. McCraith. On everyone. And what of Nathaniel's friend, Thomas, wasn't it? Though Thomas stayed in Boston, Nathaniel spoke of him often. He wrote most days and posted the letters in a parcel once a month. They were close. Very close. Van-e nálad valami? Shall we trade? I rather think we should, sir. Nincsen nála. Semmi object anyag. Vagy bármi, amit I lehet must venni go. tőle. I'd rather you... Úgyhogy investigálunk tovább. Do you think perhaps the late Mr. Ingersoll may haunt his old store? To punish Nathaniel who broke his promise?
Perhaps. I doubt it. Nathaniel must have had motivation to flee in snow like this. Or desperation. Valahol itt. The tracks veer to the right. De kaptál. Down, boy! Bloody mongrel! Aha. Watch Oh, out! saw. Spectre possession. Get back up! Move it! Can I join in too? Jó, meg is vannak. Menjünk föntebb. The missing cart. Abandoned. Egy. The wheel is stuck. Az addig oké, tehát azt az egyet látom. Már feljövök ide. The missing cart. Abandoned. The wheel is stuck. Nem lehet. Ott is lenne fönt? Nem nincs rá időm átjönni. Picked and culled. De épp hogy volt rá időm. You know I'll not wish to bother you, mistress, but when do you think you'll pay me my wages? I'll pay you when I can, Nathaniel. You know this. You've been saying that for months now, and I'm struggling to believe it. 'Tis in the contract that I be paid. Pay me by tomorrow,
or I must act. You must act. Do you hear yourself? Go clean the back room and hush with your nonsense. That's it. That's blooming well it. I'll take what is mine, I'll take it. Aha. I'm guessing this is Bathsheba's cash box. Nathaniel robbed the widow. He betrayed her trust. Novices really have no idea how many miles a banisher runs to solve a case. I once met Nero Fox, the infamous banisher who solved all his cases from the comfort of his armchair. I should have become his apprentice. Thing is, his apprentice was the one that went into the field for him. Na mindjárt itt vagyunk. The tracks continue this way. Arra folytatódik. És lassan visszaérünk ide a toronyhoz. I think Nathaniel was injured. Looks that way. What with the blood and torn clothing and all. The tracks lead into this cave. Must have been really desperate. Perform ritual. No step from the shadows. Nem jó. You losing your edge? Through a single point passes an infinity of paths. Szép napot, Kiki. Messze még ennek a játéknak a vége. Nagyon messze. És mellé content. Leave me alone. Ó, kutyuk is voltak. Ah! Shoo! No! Give it back! Ah! Ó, van egy olyan érzésem. Hope it was quick. The wolf took a purse. Van egy But olyan she gained érzésem, souls, hogy perhaps. itt meghalt csóró. Onnan már komolyan? Nem tudsz lejugodni? They never learn, do they? Komolyan? Ó, hogy... Kellett volna. Get back up! Megint jöttek kicsik? Igen, jöttek. Ó, nem is akárhanyan. Down, boy! Jó, ő kifeküdt. One less to worry about. És ő is.
Let's search the den. Poor Nathaniel shall never again see Boston. But Bathsheba Ingersoll may get her money back. Azt mondja, hogy tudnak fejlődni megint? It can be. Igen, egyet lehet. Nem. Nem, mondjuk ezt a Perfect Switch-et amúgy lehetne akár erősíteni. Perizni nem fogunk, az hétszentség. Perizni buzis. Hát, hogyha marad ez. You sense an angry big fella too. Let's summon it. Ó, nem már. Na jó, szummonoljunk akkor. Present yourself! Melyik volt az előző játékok? Buds. Nem sokat sebzett. Az ötös szám az annyira nem tetszett nekem. Hogy ilyen ötöket sebzünk. It's up to no good. Gyere csak! Once more with feeling. Micsoda? Hát mennyi volt az? Alapvetően probléma. Ez se jobb. There's more of them. Ez most jó volt. Spectral target for you. Szarom, de most meg kellett hitelni. Ja, értem. Tehát még valahonnan lövöldözött szerintem valaki. Nem? Hogy csak ő van? Gonna fly one. Hát, hogy csak ő van. Az nem tetszett. Ugye olvasom, csak nem tudok oldani nézni. A Vampire-t azt végigjátszottam, az kurva jó volt. Azt nagyon élveztem. That specter's looking for a body. A Vampire az egy nagyon jó játék You volt. shouldn't stay in there. Ha még valaki nincs. Jó, egyet healerünk. Got another trick up your sleeve. Jó, az most Brought more kapta. friends. Watch out. Spectre possession. Pedig meglőttem. Don't just stand there. Move. Mindjárt meg vagyunk. Jó. A vámpírdoki, az kurva jó volt. Azt még érdemes lenne ki 100%-olni, bár úgy emlékszem, hogy szerintem azt 100%-ba játszottuk. Meg ott próbáltunk azt hiszem mindenkit megkímélni. Hát próbáltuk úgy, hogy nem öljük meg az embereket. Ennek a játéknak egyetlen egy hátránya szerintem maga a harcrendszere. Azt látom csak ilyen nem annyira kidolgozottnak. Olyan plusz dolog, de mégis úgy elvesz a játéktól. Tehát, hogyha csőjáték lenne, cső-sztori játék, sokkal jobb lenne.
Nathaniel. Poor Mondtam lad. én. Szétépték, mint a szart. Ó, hello. Vagy nem tudom, én ezt érzem egyébként. Picit olyan... Hogyha ennyire így beleveti magát az ember, hogy foglalkozik a játékkal, hogy a mellékkontenteket is megcsinálja, meg a minden anyám kínját, akkor azért már lesz elég pontja az, hogy elég jó legyen neki a harc. De aki meg viszont csak azon van, hogy végigpörgesse a játékot, annak meg nem lesz jó a harc élménye. Igen, mondjuk arra kíváncsi vagyok egyébként, hogy mi lesz, hogy mi annak a következménye, hogyha megöljük I've az seen this embereket. symbol in the mines below Fort Jericho. Why would she have keys to the mines? Mines. You want to take a look, don't you? Mert ugye felajánl a játék nekünk lehetőséget arra, hogy háromféleképpen is tudjunk cselekedni. Csak arra vagyok még kíváncsi, hogy milyen hatással lesz így sztori tekintetében a karakterekre. Mármint így Red meg Antel között. Excuse me. Mert ugye az is számít, hogy a ígéretünket megtartjuk-e neki vagy sem. Meg az is számít, hogy az ígéretünkhöz képest hogyan viselkedünk az emberekkel, illetve magával Anteával is. Én nagyon remélem, hogy lesznek kiadásai. Na szóval... Nathaniel Sather, I presume. The salesman at Ingersoll's store. Indeed. Well, former salesman, obviously. Killed on his journey to Boston. Yes, we found your body. Sorry about that. I'm Antea Duarte, and here is Red McWraith. We're Banishers, and we've been searching for you. Banishers? Wonderful. You can help me. I am valahogy úgy. defenseless, unarmored, vulnerable. It's not something I enjoy. És amúgy egy ilyen 2-3 óra hossza lenne még hátra a játékból, de egyszerűen annyi mellék content van, és hát mondtam, hogy megcsináljuk, hogy tehát már szerintem ez a második stream, amiben a mellék contentekkel foglalkozunk. We found your purse. With the money, there were keys. Bathsheba's? Bathsheba's. She guarded the keys closely. She'd take them with her when she went out. Várjál. Do you know where she was going? Not far. She was never gone more than an hour. Not far from the fort. Somewhere locked up, if the keys are any kind of clue. If I had something to hide not far from the fort, I'd hide it in the mines. A bányákba zárta? Én nem tudom, én most amiatt csinálom, hogy hát, hogyha bármit elérünk azáltal, hogy hogyan viselkedünk az adott emberekkel. Az a baj, mert van kétfajta játék. Az egyik az az, amelyik ténylegesen épít arra, hogy hogyan interaktálsz dolgokkal, meg emberekkel, meg van az a játék, amelyik csak az illúzióját adja meg neked, hogy van döntési képességed a játékban. És az nem is tudom már, hogy melyik játék volt, amelyik így eladta nekünk az illúzióját annak, hogy dönthetünk, de igazából nem dönthettünk, mert skriptelve volt minden. Keepsakes of her husband, she said. A lie. Before we came to Fort Jericho, I'd never seen those keys in my ez life. is inkább olyan felé hajaz, hogy inkább csak az illúzióját adja meg nekünk, hogy így dönthetünk, mert valószínű, hogy a döntéseink nyilván ilyen 2-3 fajtába elmehetnek, de szerintem túlzottan a sztori végére nem lesznek hatással, valahogy azt érzem. De majd meglátjuk azért. You Maxoljuk need a our help, dolgokat. you say? Indeed I do. I wish you to pass a message to Widow Ingersoll. Pay your debts, Bathsheba Ingersoll. I think she got the message already. She owes me my wages. Her husband left money
and she has not spent it. It is close to her heart. She'll not part with it. That's why you stole the cash box. I've got some bad news, Nathaniel. You're dead. You can't spend the money. Hát igen. No, but Thomas can. She can send it to Boston. She knows about him. She knows about my best friend in the whole wide world. Várjál, kérdezősködjünk I'll ask you inkább. some questions if you don't mind. Először rólad. Tell me about yourself. Tell me about your past. Where are you from? I'm Boston born and raised. Thought I'd die there too. Alas, it was not to be. I miss the city life. Én nem szeretek azért annyira magamnak spoilerezni. The colour and the splendor. The Például, dance of commerce. The flower Majd mindjárt sellers, elmondok valamit. forget-me-nots. Oh, the forget-me-nots. Do you have family? I have Thomas. Bathsheba knows about him. About us. I know she read our letters. We're not here to judge you, Mr. Satha, or who you love. I'm in a bind now. I can get the money. Money is mine. But I cannot use it. Bathsheba Ingersoll must send the money to Thomas in Boston. én izével voltam egyébként úgy a Last of Us-szal, hogy az egy olyan játék volt nekem, hogy azt mondtam, hogy azt én játszani akarom, tehát kvázi akkoriban még videóztam, na majd akkor. Utána eljutottunk odáig, hogy elkezdtem streamelni, oké, csak felgyülemlettek a dolgok, aztán így tolódtak, és eljutottunk odáig, hogy jött a Last of Us sorozat. Hát mondom, akkor adjunk már neki egy esélyt, mert általában a játékok jobbak, mint a sorozatok. Akkor azért nem játszottam. Tehát 2013 óta, mióta kijött a Last of Us, én azzal nem játszottam. És legalább már vagy 6 éve akarok azzal játszani. Szóval én annyira nem spoilerezek magamnak azzal, amivel akarok játszani, hogy tehát semmit nem nézek róla. De idén fogunk vele játszani, úgyhogy teljesen új élmény lesz majd. Mert a sorozatnak akartam adni egy esélyt, hogy legyen, hogy is mondjam. Mindig a játék után néztem általában a sorozatokat, most fordítva tettem. Na, mesélj a csajról. A good boss, is she, the widow Ingersoll? Once she was as good as her husband. Now, not so much. What happened? Old man Ingersoll was the kindest of men, and God rewarded him with a talent for commerce. He taught me all he knew, and more than that, became the father I'd never had. But he took sick and died. Bathsheba began to live for her shop alone. Nothing matters to her anymore. Oké. Ennyi? Akkor ennyi. We'll take our leave. I don't know what this key opens. I do know Widow Ingersoll wants it even more than she wants her money. And if you find out why, she'll be very upset. Jó. Menjünk le a bányába, komolyan? Nincs itt a közelben egy fast travel? Itt van egy fast travel, úgyhogy ide el is megyünk, mert nem fogok fél kilométert futni. Hát igen, ja, várjál, rosszul megyek. Is Satha right? Ez a cél a The izébe, widow a Ingersoll játékkal lied is. to us. One of them isn't telling the truth. We should explore the mines beneath the fort anyway. Just in case. Egyébként a sorozat nem volt rossz, de nekem egy picit csalódás volt. A játék minden bizonnyal több lesz, mert nyilván több ideje van kifejteni dolgokat, meg valószínű olyan dolgokra is ki fognak térni, amire a sorozat nem tért ki. Vagy ha kitérnek, akkor másképpen. Úgyhogy biztos, hogy jó lesz, csak rohadtul le vagyok maradva, tehát ezzel a játékkal is február vagy március óta játszunk. Már rohadtul végezni kellett volna, de egyszerűen annyi mellék content van, mondom, hogy ez valami hihetetlen. Azt nem mondta, hogy ott van fönt. Azt nem mondta, hogy ott van fönt. Nem, itt van bent. És egyszerűen nem végzünk vele még, tehát
még nagyon nem kezdtünk bele az idei franchise végigjátszásokba sem, mert még mindig a tavalyiakat játsszuk. If you need a rest, this place is as good as any. Még... várjál, mi van? Nagyon sok el van kezdve egyébként. A Max Payne-t meg kellene még csinálni, a GTA franchise-t, a Prince of Persia-t behozni. Mivel vagyunk még lemaradva? A Jedi Survival-t végigjátszani, azt is 100%-ba. Nem tudom. Pedig valami van még, biztos. Ja, meg a Mortal Kombat-et játszok most. Ja, az volt tegnap. Nagyon sok minden, és még a ideiek, ja, meg a Resident Evil is ott van, mert azt is abba hagytuk az 5. rész után. Szóval ott még van a 6, a 7, meg a 8. Borzalmas sok. És ugye hát nyilván közben megjönnek a többi játékok is. Na, azt mondja, hogy Fast Travel. És... nem, az a main küldi. Oda jövünk bent. Jó. Ez jó lesz. Igen, én már azt amúgy egyébként azt már realizáltam, tehát én nem fogok addig élni, hogy az összes játékkal játszok, amivel szeretnék. Lehet addigra már a gyerek fog majd játszani vele, hogyha egyszer megélem, hogy így lesz utód. Biztos, hogy egyszerűen nincs. Van olyan játék, amit megvettem 2013-ban, és még fel se volt rakva. Tehát még a Steamről nem került föl a gépre. Mondjuk jó az oda. Eltelt 11 év, és még nem játszottunk vele. Borzalmas sok van. Szóval... a bányászati bánya. Mert ugye, ha mindez nem lenne elég, akkor mellette, tehát a streamelés mellett van még 3 csatorna, amire gyártunk contentet. És mind a 3 időigényes. Tehát mennek a filmes sorozatos kibeszélők, mennek a tech videók, majd nyár után jön vissza a podcast, hogyha már lesz időm. Mennek a multigémek is. Ugye a többiekkel. Vannak új terveim is, ami megint csak időt fog igénybe venni, tehát megint nem lesz időm semmire, illetve idén jövőre már filmet is akarok forgatni, szóval az meg az elkövetkezendő 5-10 évben fog majd valamikor egyszer napvilágot látni. Meg én mellette még könyveket is írok, amiket ki akarok adatni, meg zenéket is csinálok. Kurvára nincs időm semmire. Rohadtul nincs időm semmire, pedig jó lenne. És akkor mellette éjjel még social life-ot is. Jó napot kívánok! Önök hogy vannak? This isn't over yet. Oh. Nem. Mindjárt olvasom. Jó. Dark in here. Ezt meg vagyunk. Here we are. Now, let's find the symbol. Igen. A social life az ilyen nem igazán létező fogalom. Számunkra, rohadtul. Melyik irányba megyünk? Hogy jelzi nekünk?
Lehet, hogy erre. Hol volt a hideoutja a parasztnak? Várj, meg kell nézni a térképet, ez nem így megy, nem olyan egyszerű ez. Ja, értem, tehát csak ennyit mutatsz itt nekünk. Nincs külön bánya térkép. Alapvetően kérdés, ha nekünk lentebb kell menni. Oké, ez sok mindent megválaszol. Jöjjön, várjál már, baszk. Kérlek, ne, hát azt hittem, hogy lefele megyünk. Most meg kell várnunk, hogy felmenjünk, hogy utána lejöhessünk. Hát igen, valamiféle menetrendet általában szoktunk csinálni, ami valamennyire tartható, de igazából rohadtul nem. Egyszerűen nem, tehát szerintem ha 2 lenne belőlem, akkor sem lenne időm dolgokra. Jó, azt a ládát felveszünk, utána megyünk vissza lefele. Egyszerűen borzalmas, tehát most ahhoz, hogy tudjak csinálni jobban egy valamit, ahhoz fel kell adnom valamit. Ezek közül. És én nem igazán akarok. De régebben amúgy ezeket is csináltam, képregényeket rajzoltam. Azt is jó lenne csinálni, de arra már tényleg nincs idő, az borzasztóan sok. Oh, Jesus Christ. Nagyon sok. Így bőven elég az a idő mennyiség, ami azzal elmegy, hogy az adott regényhez egyáltalán kitaláljam a folytatást, meg hogy illenek össze a dolgok. Bloody dark in here. Én szoktam magamban vitatkozni egyébként, bármennyire is hülyé hangzik. Most hogy lenne jó? Hogy megyünk le? This is my question. Vagy lehet, hogy nem is kell lefele menni. Ja, a fene. Mindegy, elnézünk erre, aztán majd max visszavezet minket a játék, ha nem jó fele megyünk. Bár erre nem voltunk, mert vannak felvehető dolgok is, hogy látom, mintha arra kéne menni. Biztos nem arra, mert itt már visszahoz minket, úgyhogy erre. Igen, az a legjobb, hogyha amúgy össze is veszik saját magával szemben. Hát erre nem megyünk. Vagyok veszve rohadtul. Tehát erre nem tudunk menni. Az nem kell. Erre meg? De erre megint nem mehetünk, mert... Vagy mégis? Nem mehetünk, mert visszafordít a játék, akkor nem ebbe az irányba kell menni. És az a baj, hogy a terveink azok egyre csak bővülnek egyébként, mert... Tehát többen csináljuk egyébként ezt az egész streamelős dolgot, már mennyire lehet ennek nevezni. Tehát a leírásban ott vannak a többiek is, akikkel így nyomjuk, és a hosszú távú terv az egyébként az, hogy tudjunk menni stúdióba, és akkor onnan már szép bővülnének a dolgok. Ez nagyon hosszú távú terv. Itt egy ajtó. Erre nem emlékszem. Nathaniel was right about the keys. Now why would Bathsheba come here? Ja, a kulcsra nyitottuk, így már világos. Tehát konkrétan amúgy az írás veszi el egyébként a legtöbb időt, nem is ez. Írok egyébként egy Gyűrűk Ura folytatást, mert néztem, hogy lehet egyébként, mert így szerzői jogokkal általában szoktak gondok lenni, de elvileg lehet. És azt viszont According to the widow. One thief stole the money and the keys and the be nem merchandise. fejezett folytatás alapján írom, mert annak idején volt Why would she steal her own merchandise? egy megkezdett részlet.
amit az írónak tervében volt, hogy meg fogja Maybe she's csinálni. planning on fleeing. És nekem konkrétan, ugye ahhoz, hogy én hozzá tudjak fogni, meg kellett írnom előre nagyjából 100 évre a lore-t. Most ezt az emberek meg nem tudják, hogy ez mennyi időt is vesz igénybe, hogy hát ahhoz, hogy te megírjál egy történetet, és csak hogy hozzákezdjél, ahhoz előtt az egész mitológiát meg kell írnod 100 évre előre. Kibaszott sok időt vesz igénybe. Oh, hello. Úgyhogy, ja, amúgy, hogyha már stúdióban tudnánk lenni, az borzalmas nagy tervek lennének. Ne, elvette tőlünk. Ne. Feet on the ground. Rohadt anyja, nem bírta felrobbantani. Az alapvetően probléma. You're wasting your time on this one. Igen, azt... de egy rohadék, hogy elteleportált. Ez nem lesz jó, ha beragadunk. Jó. Ez jó volt. Get out of there. Get lost, won't Yep. you? Van még ez a paraszt. It's on you. Jó. És van egy paperó. You've been good to me, Mr. Ingersoll, and I'll not forget it. I'll do as you ask. I'll help your good lady wife to run the store. I'll not let you down. I swear on it. Tetkót, azt tényleg kéne csinálni. Azzal is olyan elbaszott ötleteim vannak a tetkókkal kapcsolatban, hogy az Mr. van Ingersoll, the late husband of our dear widow. Nathaniel seemed loyal to the Ingersolls. I wonder why az he meg broke his pénz. promise. Jelenleg most Mi már should ask másra your kell. widow. De amúgy az elkövetkezendő 10 évben amúgy szeretnék. Csak én nem döntöttem el amúgy, hogy színes legyen, vagy fekete-fehér. Te is írsz könyvet? Azt a mindenit. És milyen témában? Nem. Nem Silmaril részlet. A Silmaril az a teremtés történet, az egész világ. Ez kvázi a Middle-earth-nek a bibliája, hogy úgy mondjam. Ez egy folytatás volt annak idején, amikor befejezte magát a Gyűrűk Ura trilógiát, akkor volt egy befejezetlen, is tudom, talán 7 fejezetből álló részlete, ami elvileg a Middle-earth, The New Shadow címre hallgatott, utána lehet egyébként keresni, mert fönn van a neten. Hogy nagyjából miről szólt volna, de csak így árnyaltan. Csak olyan sötét volt, meg olyan véres volt, tehát annyira dark meg gore volt a maga az alaptörténete, hogy utána elvetette az író, mert túl darknak gondolta így az előzőekhez képest, pedig szerintem egy rohadt jó alapja volt annak, amit írt. És szerintem amúgy el lehetett volna vinni. Az inkább szólt volna egy felnőttebb korosztálynak, mint egy nagy mainstream közönségnek, de rohadt jó volt egyébként. Úgyhogy The ledger for Ingersoll's store. azt Same bővítgetem. dates, but with much higher figures. Two different ledgers, one of which was locked inside a chest. Widow Ingersoll didn't want Nathaniel to see the accounts. She Van was egy lying to him about the finances. saját Star Why would Wars Bathsheba lie about story, finances? ami egyszerre To keep the store, to keep Nathaniel. They're all egyszerre she has. része a She doesn't kánonnak, want része to a be alone. legendáknak, és teremti meg a saját idővonalát is, ami azt a célt szolgálja, hogy a Disney által elbaszott filmeket javítsa ki, és egészíti ki elég sok fanteóriával, meg van egy Walking Dead-es képregény folytatásom, ami
a képregénynek a történetét folytatja tovább, az már van, vagy nem tudom, 50 fejezet fölött van szerintem már, az konkrétan egy lore, amit írok hozzá, meg van egy Max Payne 4, ami konkrétan egyszerre reboot, meg egyszerre folytatja a Max Payne-nek a történetét, és teszi bele abba az LMV univerzumba, ami jelenleg létezésre került. Az is olyan elbaszott történet egyébként, mint az LMV 2. Csak nincs időm, tehát nincs időm írni. Rohadtul, pedig kéne vele foglalkozni. Többen is mondták már, mert hogy is mondjam, van egy pár ember, aki egyébként mondta, hogy hát ki kéne adatni. Sőt, van melyik Star Wars sorozat volt? A Tales of the Jedi? Van ilyen Star Wars sorozat, ugye? Na, annak az alapját azt igazából én írtam. Csak nem erről szólt volna, mint amit a Disney beállított. Mert én annak idején, amikor elkezdtem a Star Wars-omat ugye létrehozni, akkor megkeresett egy pesti srác, aki egyébként animációval foglalkozott, és egy animációs sorozat lett volna ugye ugyanúgy, csak az egyébben sokkal darkabb, mert sokkal górabb lett volna, mint amit ugye így a Star Wars berkein belül elképzelnek az emberek. Tetszett a Palinak, és azt mondta, hogy hát így írhatnám a történetet, és akkor ő meg foglalkozna a többi dologgal. És tehát le volt szerződve már, meg voltak neki a licenszek mindenhez, csak hát sajnos a Disney lenyúlta nem is tudom már, Disney vagy valamelyik stúdió lenyúlta a jogokat, így aztán így ugrott az egész a picsába. Úgyhogy nem voltak sajnos levédetve minden dolgok teljes mértékében, úgyhogy ez egy hatalmas nagy bukta volt ebből a szempontból, és lett belőle az, ami a képernyőkön van. Én nem is néztem azt egyébként. De egy nagy elismerés volt, hogy egyáltalán ilyen dologgal megkerestek, úgyhogy annak idején akkor kezdtem el írni azt a Star Wars-ot, és egész Magyarországon az volt talán az egyik legolvasottabb. Vagy legalábbis azon az adott oldalon. Talán az egyik legolvasottabb Star Wars volt. Nagyon sokáig egyébként a több kategóriában is a top részen mozgott. Mr. Suther. Jó napot kívánok, mondja. Amongst other things hidden in the mines, we found your contract with Mr. Ingersoll. I signed that on the day old man Ingersoll died. Tears stained the page. I promised to look after the shop, to look after Bathsheba. On my oath, I bound myself to the store, but the bonds Hát akkor szerintem majd maradok a So I fekete-fehérnél. took what was mine and ran. Csak én ilyen We jó also nagyot found akarok, an ilyen account book, melkasból a double of the kiinduló one és Bathsheba showed végig a you, kézen, only healthier. meg stb. Bathsheba Majd has hogy egyszer a money. pénztárcánk. Bathsheba lies. The money is rightfully mine. Maybe it's time to go back to the store and confront Widow Ingersoll. Jó, menjünk akkor szerintem vissza. We'll take our leave. Thank you for your help.